Sziasztok, én Reni vagyok, és üdvözöllek titeket újra a csatornámon. A mai videóban egy számomra is új receptet fogunk elkészíteni, ugyanis mustáros csirkét már számtalan alkalommal készítettem, viszont így tejszínesen még soha. Szóval a mai receptünk már a címből is kiderült, hogy mustáros tejszínes csirkét fogunk készíteni. Tartsatok velem! Először a csirke mellett csíkokra vágtam, majd egy kevés olajba belehelyeztem. Ezután ízlés szerint fűszereztem borssal, sóval és egy kevés őrölt paprikával. Itt kapott méltó helyet a mustár, amiből 3 evőkarányit tettem bele. Így az egészet összekevertem, hogy mindenhova jusson úgy a fűszerből, mint a mustárból. Ezt közepes lángon egy serpenyőben addig sütöttem, amíg teljesen meg nem puhult. Közben egy fedőt is ráhelyeztem, hogy még könnyebben átsüljön. Ha teljesen megpuhult, jöhetett bele a tejszín. Amikor az ízek már jól összeértek, akkor megkóstoltam, és adtam hozzá még egy kevés mustárt, mert kevésnek tartottam, és így fűszerezve és egy kevés mustárral szerintem nagyon finom lett. Egy kicsit még dekoráltam, és rizssel tálaltam. Jó étvágyat nektek! Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Ha tetszett a videó, kérlek ne felejtsetek el lájkolni és iratkozzatok fel a csatornámra, hogy a továbbiakról sem maradjatok le. Találkozunk legközelebb, legyen egy csodaszép napotok, sziasztok!